De a neveltetést, a cigány gyerek nem fél csak a cigántól, az az Úristentől se fél, mikor hazajön, és én levereknek egy fülest. A tanár 8-at adhat neki, az neki nem fáj. Az én lehet, hogy nekem elég, ha csak rákiabálok. Hát ezeket a bűnöző gyerekeket mi neveltük fel? Maximálisan egyetértek veled, hogy a szülői háttér elekedhetetlen. Hát akkor... a pedagógusok kezével kivették a nevelést. Itt van ez a nagy fene demokráciát, nem tudunk vele mit kezdeni. Hát mit érünk el, a gyerek megveri a tanár? Otthon a szülő, mikor hazamegyen, azt mondja neki, hogy mit, meg se nézi hetekig, hónapig a cigány, azt mondja az ember, hogy mit hoztál, feketét, 5-öt, 6-ot. Nem érdekli őket, testvér. Isten se embert nem ismerni. Ütnek, vágnak, rúgnak, harapnak a cigány gyerekek. Én magyar ember vagyok elsősorban, magyar állampolgár. Az, hogy én cigány vagyok, az a kisebbséghez tartozom. Ez természetes. De én is magyar állampolgár vagyok, ugyanazok a jogok, lehetőségek illetnek meg engem, mint bármelyik másik társamat, aki az országhatáron belül él. Bármely más állampolgár. Az, hogy én cigány vagyok, Istenem, az egy dolog. És a másik, aki zsidó, vagy horvát, vagy sváb, vagy ruszin, vagy nem tudom mi. Nem barnai, mint vagyok. Elvégzi a szakmunkás képzést, és nem veszik fel, mert kicsit barnába kelleténél, nem alkalmaznák a boltba. Vagy jön az a divat, hogy amikor a barnákat fogják alkalmazni. Többen leszünk mi ebben az országban. Ha 20 cigány gyerekből, cigány elkövetőből, azt bebizonyítsák, hogy 20 cigány elkövetőből. Ti ezt minek nevezitek, ha nem cigánybűnözésnek? Arabnak? Nem. Hát akkor gyerekek, 17 rablásból 16-ot cigány gyerek követel. Ti minek nevezitek ezt? Hogy beszélni kell róla. Testvér, ha fel kell állni, szólni kell legyen cigánysághoz. El kell menni. Itt senkit nem ismerek a cigányok. Én nap mint nap járom a cigánytelepeket, ahol az emberek éheznek, ahol az embereknek enni nincs mit. Csak azt tudják, hogy 1000-re 2000-re, 5000-re 20 000. És ezekből az emberekből itt cigánykérdés nem 5 év múlva, 50 év múlva is. Ne legyen bűnözés. Ne legyen bűnözés. Ezt meg kell állítani mindenképpen. Mert ilyen, hogy kapok egy levelet, 17-en aláírják. Vajda úr, legyen szíves, jöjjön, magyar család, jöjjön, mert ellopták a kerítésemet, elvitték a kádamat, szedik a tetőmet, fogom az emberkeimmel, fölmegyek, beszélek a cigány családdal ki. Jön egy rafinált cigány, azt mondja rögtön nekem, és mit mond nekem rögtön? Vajda biztos ránk álltak a magyarok. Rád álltak. A szomszédban bemész és ellopod a kádat. Januártól ide költöztetek, és eljött május, június, július, szétraboltátok ezt a környéket. Még egyszer jönnöm kell, bajotok lesz. Azóta nincs a gyerekek betörés. El kell menni az emberekkel beszélni. Így nem azt kell, hogy felöltözök, mert mi olyan szépen fel tudunk költözni, meg nagy márcikkel elmegyünk. El kell menni szerényebben. Mert ha nagyképűen megyek hozzá, azt mondja, hogy menj meg a rákokba te is, olyan vagy, mint a többi. A levelet adják ide a parkokat, a strádákat, vasutakat. Kortól nemtől függ, a cigányasszokat tudod büntetni, a cigányember tudod kaszálni, nem adták oda. Ezekhez nem kell egyetem táncolni, mulatni, hegedülni. Dolgozni is kéne van nekünk, nem? Munkázat. Na hát ez az. Most a következő húzásom az lesz. Nem adnak munkát. Megrakok 5 busz cigánnyal. És elindulok külföldre a tévé, rádió mindenütt. Majd adnak. Nem minek álltok meg? Nem kell megijedni. Mindaddig baj lesz, ezt Tamás tudja legjobban. Mindaddig baj lesz. Még a cigányszülő azt fogja mondani, gyereket hol volt? A börtönben. Ilyen híresen adom elő. Nem lehetjük ki a fejét. Nem adnak őrünk, hogy a gyerek a börtönben van. Mert ha kijön, akkor ők híresek lesznek, mert a gyerek a börtönben van. És ezt nekem higgyétek el, ha 10-ből 10 cigány gyerek bemegy a börtönbe, abból 3-at, ha megtör, 7 úgy jön ki, mint a Terminátor, és már azt is tudja, hogy hova kell betörni.